Köszönöm, lesz olyan sűrű, mint a tegnapi nagyszerű elméleti előadás. Én a másik oldalról szeretnék beszélni, abszolút a gyakorlatról. Tehát mi az, amit egy mondjuk 25-ös, 15-ös vagy annál kisebb jóléba kell, lehet csinálni ahhoz, hogy az a hajó gyorsabban menjen, élesebben menjen, jobban menjen. A probléma rettenetesen összetett, tehát nagyon sokféle megközelítés van, és a vitorlázásban az a gyönyörű, hogy az az elmélet, amit tegnap hallottunk, az alapja, és amikor ezen túlmegyünk, akkor nagyon erősen függ a gyakorlattól, vagyis a puding próbálja az evés. Nagyon sok olyan elméletet állítottak föl, ami tökéletesnek tűnt matematikailag, és a gyakorlatban soha nem lehetett használni. Tehát a vitorlázás abszolút az a sport, amit mindent kitesztelnek, mindent kipróbálnak, és amit most így megpróbálok összefoglalni, ezek mentén végig mennek minden hajón, és az utolsó legkisebb különbségeket is megpróbálják összerakni különböző szélerőbe, hullámzásba, és csak ezeknek a birtokában lehet azt mondani, hogy valami működik, vagy nem működik. Tehát teszt, állandó tesztelés és állandó azonos típusú hajók összemérése. Természetesen ennek is azért van egy nagyon veretes alapja, amitől nem lehet eltérni. És akkor kezdjük rögtön a végén, hogy hova akarunk eljutni, mit akarunk beállítani. Be akarunk állítani egy olyan hajót, amit könnyű vezetni, ami gyorsan megy, ami élesen megy, amivel mindenkinél egy kicsit gyorsabbak vagyunk. A mai vitorlázás ugye döntően két szélirányra szűkül le a verseny vitorlázás. Az egyik ugye a cirkáló szakasz, amikor negyed szélbe akarunk nagyon gyorsan menni és élesen, a másik az pedig a hátszél, amikor megpróbálunk a hátszélbe ugyanígy minél gyorsabban haladni. Amiről szó lesz, az döntően a negyedszeres beállítás. A hátszél az lényegesen egyszerűbb, az sokkal inkább technikai kérdés. A negyedszélben a hajó beállítása, sebessége, élessége azért az amellett, hogy döntő a kormányos keze és gyakorlata, de a hajó sok minden múlik. Tehát egy rossz hajót egy jó kormányos nem tud gyorsan vinni, de egy jó hajót egy rossz kormányos tud lassan vinni az egészen. Én tudom. Jó, tehát hova akarunk eljutni? Ami a lényeg, és ide felrajzoltam egy kis hajót, hogy egyszer van egy súlypontunk a hajónak, a vitorlázaton. Valahol van egy támadás pontja, ezt pontosan nem tudjuk, de biztos, hogy van. Ehhez tartozik a hajónak valahol szintén egy súlypontja, vagyis a vizesített résznek, ugye a laterál felületek összességének is egy súlypontja. Ami nagyon lényeges, hogy már rossz a rajz. Igen, már rossz a rajz, mert ennek a vitorla súlypontnak előbb hátrébb kell kerülni, mint a laterál súlypont. Tehát a támadáspontnak, tehát ennek a támadáspontnak mögötte kell lenni. Magyarul a hajónknak egy picit szélfele kell tartani, egy lúgirig hajót kell negyed szélbe beállítsunk ahhoz, hogy az kormányozható legyen, hogy az vezethető legyen, hogy az a gyorsan és élesen tudjunk menni. Miért kell nekünk ez a lúgirig hajó? Először is azért, mert ugye a leegyszerűsítve azt szokták mondani, hogy a vitorlás vizsgán az, hogy szélbe álljon, ha beesik valaki a vízbe. Hát legkevésbé azért egyébként. Leginkább azért, mert ha negyed szélbe vitorlázunk, hogy a szél egy 45 fokos szögbe eleve tolja le a hajó órát, minden hullám tolja le a hajó órát, és mivel mi élesen szeretnénk menni, nekünk az a jó, hogy a hajónk a szél felé tör, és ehhez nem kell kormánymozdulatot végezni. Minden kormánymozdulat fékezés. Tehát bármit csinálok a kormánnyal, az fékezet. Tehát a kormány, az én hajómon az egy passzív szerkezet, úgyis mondjuk, hogy egy passzív kormány, minden mozdulatával fékezünk, az aktív kormányunk az a vitorlák összessége, a vitorlákat tudunk kormányozni. Tehát nekem olyan vitorla rendszert kell összeállítanom, amivel a hajómat a legjobban tudom a szél felé kormányozni. Ennek vannak alaptörvényei, egyik ugye alaphelyzete ennek az, hogy az árbolcot hogy állítjuk be, aztán a vitorlázatot, és ehhez a víz alatti részt. Én is írtam magamnak egy kis jegyzetet, hogy nagyon amit elfelejtsek, jó nagy betűkkel, hogy lássam is. Tehát a vitorla támadás pontja hátrébb van, és próbálom hajom az egy kicsit tör szél felé. Ehhez kell eljutnom. Ennek az egyik alapja, és az egészen biztos, ami ebből ki kell induljak, hogy az árbócom az még csak függőlegesen nagyon lehet,
menetben, hanem inkább van egy 3-5 fokos dörésszöge. Ez hajótípustól függ, vannak olyan hajógyárak és olyan típusok, amiket eléri már a 15%-ot is, tehát úgy tervezik a hajót, hogy nagyon extrémű hátradől az árbolca, és hát versenyhajókon, inkább kisebb jólékon, 470-es, 420 repülandi, ez állandóan változik a széliránytól. Vagy szélerőtől függően, tehát ott nagyon dinamikusan változtatják az árbolc dörésszögét. Tehát az egyik alap, amit megfogalmazhatunk, hogy amikor az árbolcot beállítjuk a helyére, akkor annak pár fokos hátrafele dőlésének lennie kell. Indulunk el alulról fölfele, tehát van egyszer egy hajótestünk, ami adott, azon nem sokat tudunk variálni. Van egy sveltünk, amiről tegyük föl, hogy az egy adott forma és felület, és van ehhez egy formánk. Rögtön az első, hogy ezt a súlypontot döntően befolyásolhatjuk a svelt állításával. Tehát ez, amit most itt felrajzoltam, ez nagyon sokféleképpen változhat. Hogyha én a svertet feljebb húzom, akkor ez már lényegesen megváltozik, ez a súlyponti helyzet. Ugyanez érvényes a kormányra is. Ugyanígy ezt a svertet adott esetben engedhetem lejjebb, tehát a svert állításával ezt már jelentősen befolyásolhatom. Még egy nagyon egyszerű állításom van menet közben, és majd azért végig fogunk menni a parton történő állításokon és a vízen végrehajtató változásokon is. Amiben még nagyon komolyan befolyásolhatok, az pedig a hajóban a terhelés. Hát egyáltalán nem mindegy, hogy a hajót hogy terhelem, mikor a krampon ki van kötve és beállítom az árbolcot, majd mindenki beül hátra, akkor az árbolc hátra fog dőlni, és az egész elcsúszik hátra, ide beültetek 4-5 embert a hajófarába. És ugyanezért vényesül, ha előre rakom. Tehát, hogy hol ülök a hajóba, az is döntően befolyásolhatja ezt a súlypontot. A legfontosabb az alapbeállításnál, hogy az árbolc beállítása, az árbolc helye, feszessége és annak a beállítása. Ezzel fogjuk kezdeni, tehát igazából mi állítható? Állítható maga az árbolcon az árbolc talp, állítható az árbolc dörése, állítható a forszták hosszával, ugye az árbolc talppal együtt állítom a forszták dörést, az oldalmerevítők feszessége állítható. Ha olyan árbolcon van, amelyiken szálingban tudom állítani a szálunk szögét, amivel tolom vagy húzom az árbolcot. Nagyon fontos állítási pont lesz nekem az afterstag, amivel az árbolc görbületét tovább tudom változtatni. És akkor kezdjük az elején. Van egy hajótípusom, tudom, hogy körülbelül hova kell beraknom az árbolcot az árbolc talpba, van egy kialakult gyakorlat, valahol már évek óta ezt használják, és egy jó kialakult hely. Így is van 2-3-4 pontom az árbolc talpba, amit választhatok. Hát itt tegnap is elhangzott, és ma is egy nagy kérdés, hogy mi a cél? Hogy egy minél hosszabb vitorlázatot érjünk el, vagy minél inkább sűrítsük. Nekem az a tapasztalatom, hogy kisebb jólékban, ismétlem, tehát 470-es repülőhollandiban bizony a élversenyzők arra törekedtek, hogy minél hosszabb legyen a vitorlájuk, tehát amennyire lehet legelőre csatolják be a fokot. Ez a 470-es annyira érvényes, hogy ugye két pont van a hajónak, föl lehet tenni a első veret, két lukból áll, és ott megcserélik. Tehát előre a forszták helyére rakják a fokot, és oda mögé szerelik föl a forsztágot. Hogy azaz egy centit is megnyeri előre, és nagyon sok, elsősorban erőszeres versenyzők előre teszik, és az árbolztalpat a lehető leghátra. Hogy minél hosszabb vitorlát érjenek el. Nem biztos, hogy minden hajóra ez érvényes, de ez is egy megközelítés. Tehát ezt is el kell döntenem, hogy milyen mit szeretnék? Legyen egy minél hosszabb vitorlám, vagy egy kialakult optimum, vagy elkezdek kísérletezni. Beállítottam az árbolcot az árbolc talpba. Az első és legfontosabb, meg kell próbálnom valahogy szimmetriába hozni, összehozni, hogy az függőleges legyen. Ez az egyik legnehezebb probléma. Igazából tökéletesen csak a parton egyféleképpen lehet megcsinálni, hogyha ezt a hajót kiteszem a partra, leeresztem a svertet, beteszem az árbócot, ezt kifüggőzöm, és ezt is kifüggőzöm.
semmilyen más forma nincs. Tehát az összes többi biztos, hogy apró hibákat rejt, nem biztos, hogy döntő lesz, de hogyha azt szeretném, hogy tökéletesen függőleges legyen, akkor svertemmel kell egy vonalban lenni a függőlegesnek, és a hajó esetleg egy aszimmetriáit, azt így fogom tudni kiküszöbölni. Aztán egyszerűbben is meg tudom csinálni, hogy ne kelljen ennyit függődnöm, le tudom engedni a svert, kicsit hosszú svertet rajzoltam, le tudom engedni a svertemet, és a svert pontjából egy vanni bekötési pontig visszamérek. Csak el tudom dönteni, hogy szimmetrikus a két vanni bekötési pontom, ez még a legegyszerűbb és leggyorsabb, amit parton tavasszal vagy télen meg lehet csinálni. Aztán innentől kezdve nagyon sok megoldás van, megpróbálják valamilyen formában a vízen vízszintesbe rakni a hajót, az árbocot meg függőlegesbe, vagy pedig egyszerű méréssel az árboc csúcstól lemérnek valamilyen fix bekötési pontig az egyik oldalon, általában egy rossz falat lehúzol, megnézed, hogy az meddig ér, és átviszed a túloldalra, ott is megnézed, és az kettő egyforma, akkor feltételezed, hogy az egyforma. Gyakorlatban ez szokott működni. De ha nagyon precíz akarsz lenni, akkor ez az egyetlen megoldás, hogy ezt nagyon kifüggőzöd és kiméred. Ha megvan a árboc függőlegese, akkor jön a dőlésszöge. A dőlésszögét ugye kétféleképpen tudom állítani. Egyszer berakom egy fix árboc talba, és a forsztággal állítom be, hogy mennyire dőljön, tehát az első merevítőt, a forsztágot állítom olyan hosszúra, ami nekem dőlésnek megfelel. Hát a szakirodalom 3-5 fok közt határozza meg körülbelül, ami egy minimum dőlésszög kell ahhoz, hogy egy hajó jól tudjon negyed szélvel menni. Igazából azt mondom, minél erősebb a szél, ugye annál inkább egy picit jobb, hogyha egy árboc dől hátra, mert ez nyitja a vitorlákat. Hátszélben meg akkora hátrány lesz a dőlő árboc, de egy optimumot kell keresni, mert a nagyon hátradőlő árboc az bizony visszaköszön, a szálszélben annyival lassúbb lesz a hajó. Ez egészen jól kijön a gyakorlatban. Tehát kell keresnem egy optimumot, amely egy olyan 3-5%. És most jön az igazi titok, amit ugye nagyon sokféleképpen megközelíthető. Én most is megpróbálok itt maradni ugye a ti hajóitoknál. Azok a hajók, amik itt működnek, ti használtok, senkit nem akarok ezzel bántani, ezeknek az árbócai döntően alul vannak méretezve. Alul vannak méretezve azért, mert azt a túravitorlázás célt tökéletesen kiszolgálják, amire használjátok, de azt a feszességet, amit egy versenyhajó igényelne, azt nem bírják el. Tehát, hogyha én egy ilyen 4-5-ös bogden elkezdek húzni a 15-25% közé, amit körülbelül igényelne az egész előfeszítés, ennek már a felénél az árbóc az már ilyen mindenféle S-betűket és különböző hajlásokat fog elérni, nem bírja ki ezt a nyomást az árbóc cső. Ha valaki komoly versenyhajót épít, akkor ugye ahhoz egy egészen más módon méretezi az árbócot. Tehát nekem azt kell csinálnom, hogy megpróbálom a saját árbócom terhelését megkeresnem. Hogy tudom ezt megkeresni? Akkor megvan a fix pontom, megvan a dőlésem. Úgy döntöttem, hogy szimmetrikusan áll, még lassan, de szimmetrikusan áll az árbóc, és elkezdem egyszerre húzni a két oldalt, és húzom a vantnikat úgy, hogy mindig kettőt húzok az egyik oldalt, kettőt másikon, tehát szimmetrikusan megyek, és folyamatosan alulról belenézek a nútba. És keresem, hogy az árbóc mikor rodjanik meg. Nem kell összetörnöm, nem is fog összetörni, nagyon sokat kibír, csak elkezd előbb-utóbb, hogy az árbóc megy össze, és valamelyik irányba elkezd hajlódni. Amik még csak hajlik, az még a kisebbik, addig meghúzhatom. Tovább kell húznom, mint a hajlás, hogy lássam, hogy mikor értem el a rossz, amikor már van benne egy inflexió, tehát az árbócba már nem csak egy görbület lesz, hanem lesz benne már húzottan egy ellengörbület. Tehát amikor már összenyomtam a csövet. Onnantól vissza kell odáig engednem, hogy ebbe csak egy egyirányú görbület legyen. Akkor értem el a saját árbóc csövemnek a terhelhetőségét. Ez a maximum, ennyi tovább nem tudok terhelni. De ahogy mondtam, hogyha egy profi karbonárbócot vagy egy vastag alumíniumfalú árbócot használok, akkor ez a terhelés, ez a oldal merevítőknek, a vantniknak 15-20% szakító szilárdságának a 15-20%-a lesz. Azt el lehet élni. Annál többet nem is kell, de az azért ajánlatos. Tehát elértem azt, hogy az árbócom túlgörbült, visszaengedem addig, míg csak egyirányú görbület van benne, és utána jön az összes többi tartó elem, amivel ezt ki fogom egyenesíteni, hogy meg tudjam tartani ezt a feszességet. De az egyik nagyon fontos. Hát eleve már van egy szálingom, ami valahogy be van állítva, és akkor ez
Én mondtam, összetett a dolog, tehát néha vissza kell kapcsoljak. A szálling is többféle lehet, lehet egyszer semleges, amikor a drót futását nem töri meg. Ez a szálling ez lehet húzóra is, amikor az árbócot húzza előre, tehát egy picit előre feletörik, most mindig túlzásokat rajzolok, és lehet ez egy nyomó szálling is, amikor a szálling az úgy töri meg az árbócot, hogy ez tolja az árbócot. Ez